Nagyon sokan azt se tudják, hogy hány emberből áll a nemzet. Megkérdezem azt a szót, hogy hány ember tartozik a magyar nemzethez. És erre körülbelül 100-ból 95 nem tudja. Azt mondják 7, 8, 6. Azt mondják utána egyesek, hogy hát 10 millió. És én megkérdem tőlük, mondja, a nemzet határhoz van kötve? És tudja, miért kérdezem én ezt? Mert a magyar alkotmány 10-es pontja azt mondja, a magyar állam tulajdona nemzeti vagyon. Tehát hány emberé? Legyen kedves megmondani, hány emberé? 15 millió magyaré. Igen. Akkor hogy meri egy miniszter, akit szolgát jelent, eladni a más ember vagyonát? Formailag ez egyébként a 10 millió magyarhoz tartozik, nyilván. Elnézést, uram, ez nem igaz. Nem igaz. Mert ezt a vásárcsarnokot is annak idején nem a 10 millió magyar hozta létre. A Láncélat csad az, a Tudományos Akadémiát se, sőt a várat se azok építették föl. Hanem ez igaz. Az nemzet. Uram, csak közben egy háborút elveszítettünk, pontosabban kettőt, és a békeszerződések nem így tartalmazzák. Én magyarul kérdeztem, hát magyarul mit jelent? Azt jelenti, hogy az nemzethez tartozik. Ez a 10-es pont. Én elvittem nyelvészhez és leellenőriztettem, mert én az értelmező szótárt vettem elő. És engem nem érdekel, hogy mit mond más, ez szó szerint ezt mondja a magyar nyelv. Abban teljesen igaza van, hogy egy kolozsvári ugyanúgy magának érezheti Budapest összes kincsét és Magyarország. Mindig, hogy Kolozsváriét. Igen. És ugyanúgy, hogy a Felvidékét és mindent, amit annak idején építettek. Kolozsvári? Nem. Én Budapesten születtem. Itt is éltem föl, de nézze, én magyarnak érzem magam, és azért érdem, hogy tudnak-e magyarul. De nem csak ez van. Ha tovább megyek, azt mondják, ugye, a 2-es pont azt mondja, a magyar köztársaságban minden hatalom a népé. Amely a népszuverenitást. Magyarázzam el meg ezt a szót, mert én az értelmező szótárban ilyen szót nem találtam. Mit jelent ez? Szuverenitást találtam, népet találtam. Azt próbálják ezzel áthidalni, amit annak idején a monarchiában a király személye jelentett. Azt a fajta hatalmat próbálják most a nép kezébe tenni. Elnézést kérek, de a szuverenitás az királyságra vonatkozik, de népszuverenitás szó nincsen, akkor mondják azt, mint az elő, hogy minden hatalom a népé. Hát mert akkor mi különbség van a kettő között? Igen, csak annak idején a Rákosi rendszerben ezt egy kicsit lejáratták. Uram, elnézést kérek, nem Rákosi rendszer van, hanem teljes egészében. De menjünk tovább. Választott képviselőink keresztül valamint közvetlenül gyakorolja. Hány választott képviselő ül benne a parlamentben? Hát ott vannak 300 valahányan. Uram, én elvittem egy nyelvészhez, és a következőképpen magyarázta. Isten választott népe Izrael. Név szerint meg van jelézve. Én azt mondtam, választott bíróságra megyek, név szerint mondok. Mert elolvassa a 3-as pontot, az kategorikusan kizárja azt, hogy pártlistára lehessen találni. Itt van nála, meg tudom mutatni önnek.